Igen, de azért lassan elnézve a 2016-os győzelme óta, ugye ahol duplázott 15-16-ban a matchplayen, utána már nem sok babért termett egyébként Van Gerwennek. 8-at döntőbe kiesett, aztán kiesett a 2018-ban is korán kiesett, mindjárt nézem is, azt hiszem, hogy az első körbe Jeffrey Detzwanen. Szóval mostanában nem sok babért terem neki a matchplayen, maradjunk abban. And now, ladies and gentlemen, it's Poland's number one, the Polish Eagle, Krzysztof Ratajski. Tehát a ma este utolsó mérkőzés, az eddig legjobb átlaggal rendelkező lengyel sas, azaz Krzysztof Ratajski, remélem jól mondom, és egy feltörekvő játékos, bár igaz, hogy már a német Gabriel Clemens 36 esztendős, de azért az ő neve nem feltétlenül volt annyira ismert az elmúlt idő, vagy korábban. Viszont egyre szebb is értékelhetőbb eredményeket produkál. Csak meglátjuk, hogy most mire megy majd. A lényegesen nagyobb tapasztalattal bíró már, mint ezen a színpadon, nagyobb tapasztalattal bíró lengyel játékos ellen. Hát és azt a bizonyos 13-as számot sem mindegy látni a neve mellett, hogy a világranglista 13. helyén van már. Nagyon Ratajski, ő nagyon elképesztően nagy karriert fut, és nem érdemtelenül teszem hozzá, mert tényleg már nagyon-nagyon sok éve ismerjük őt a lengyel dartsból, tehát nem egy feltörekvő emberről, hanem egy borzasztóan sok munkát és időt belefektető játékosról van szó. Hasonló karriert futott be, lehet mondani, mint Szujovics egyébként. Clemens kezd. És a PDC, vagy hát a darts inkább úgy mondom egyik nagy statisztikusa szerint, ugye Christopher Kempf Twitteren elérhetők az érdekességei. Ő szokott ilyen agyament statokat csinálni, de most speciál ő hívta fel a figyelmet rá, hogy úgy néz ki, hogy az első PDC tévés tornán, tehát nem streames, hanem tévés tornán az első német-lengyel mérkőzést láthatjuk. Nem volt még példa német és lengyel játékosnak a meccsére, televíziós meccsen. Hát nyilván nem tudom, a World Cup of Dartsokat nem néztem végig, hogy ez tényleg így van-e egyébként, de valószínűség szerint ebben lehet valami. Természetesen most mindenki ugye Ratajskival kapcsolatban azt várja, hogy hasonló színvonalon fog teljesíteni, mint az első körben, de hát láttunk itt már ugye érdekességet. Akár az előző meccset is nézve, pont azt figyeltem, hogy Whitlock egy 10 pontot javított a körátlagán, Van Gerwen meg egy 10-et rontott, úgyhogy semmi sem készpénz. És itt van az első 180 a mérkőzésen, amit Clemens dob. Ratajski még csak most érkezik le kiszállóra, 83 a némettől. Az első körös meccsén egy picit döcögve indult be a játék a Gabriel Clemensnek, Rob Cross ellen, de azért utána szépen lassan fölépítette magát, és főleg a rendkívül magas százalékú kiszállózásának köszönhetően tudta 10-8-ra legyőzni a címvédőt. Ratajskinak jön a tripla 20, a 18-as is megvan, és a 32... Bedobja! Rögtön egy 100 pluszossal breakleggel nyit a lengyel. Ez az, amiben ő nagyon-nagyon erős lett egyébként. Elképesztő magabiztos befejezések.
140. Szép válasz, egy 134. Itt vannak a mai mérkőzés eredmények. Fawzi. 140. Az 50. 100 pluszos kiszálló volt egyébként a tornán, ez a 110-es. Ez meg a második 180 a Clemensnek. Nagyon szép dobással lent van 87 ponton Ratajski. Clemens jól folytatja. Lerakatja magát. Fú, azt hittem 16-ra, de végül 50-re. 87. Nincsen 51. Sima 20 vagy tripla 20. Megvan a sima és a bull. Ezt most nem találja Ratajski, bár a drótot is arrébb tolta, annyira közel volt. Dupla 10. Nincs meg. Christoph, you require 25. Megvan a 9-es és a dupla 10, vagy dupla 8. 16 pontra. Bedobja Ratajski. Ezekben ő nagyon erős. Ha nem fog javulni Clemens a befejezésekre, akkor ez is sima lesz. És most még rosszul is dob. $86. 86 pont Ratajskitól. 137. Szép 137. Ott van egy újabb 180. Hát Clemens eddig a 180-akban nagyon ott van, de valahogy még hiányzik a befejezés, a dupla, már pedig ebben a játékban az a legfontosabb elem, ha már ott vagy a duplánál, akkor azt be kell dobni. Csak egy 60-as. Ott van egy tripla, meg még egy. És megint ráhelyezhet egy olyan nyomást. 180-nal 54-re lemegy, hogy Clemens megint kiszálló kényszerben van, hihetetlen. 180. 180. Igen. Pikpak elértük ezt a 180-at. És most bedobja most Clemens. Most nem hibázik, nem ad esélyt Ratajskinak a befejezésre. Így nyilván van némi esélye. $135. 135-tel Ratajski. A Clemens most gyorsan utána lóolhat, egy 140-nel meg is dobja.
140. Ott van két tripla megint Clemens-től. 140. Százas Ratajskitól 128-ra. Megvan a 18-as, kell a tripla 20. Uff, ez nagyon mellé. 34. The stop you require 66. Most 25-ös, igen. 41 maradt, kell a 9. Azt is épp hogy megvan, és a dupla 16, az meg nagyon nincs meg. Clemensnek van egy lehetőség hogy az egyenlítésre most, hogy a 96-ról is, és nem a legegyszerűbb, de két nyílból meg lehet. Meg ez se rossz. Ez micsoda? Ez rosszul volt kiírva? 74. We stop you Mi require történt? 16. 96-ja volt, nem? Nem tudom. Miért 94-et mondott be De nem akarsz, Raspberry? akkor én meg se tudok szólalni. És ez meg is bünteti. De mindegy. Az elég érdekes Lehet, volt. hogy ő elszámolta magát, vagy nem, ő nem 96-ra gondolt? Hát nem tudom. Ő azt nézi, ami a papíron van, tehát max az író számolta el magát. 140. Ő nem számolgat annyira fejben, csak ha valami nagyon nagy butaságot vél felfedezni. Kezdett viszont Clemens 140-nel, 95. ez 95. One 140. 40. És hatalmas. $100. $58. Gabriel, we require 121. 121-ről tud kiszállni. Clemens, a tripla megvan. És kellett 90. volna, és ez így nem. De végül is ugye ráteszi 288. Hát az egy nagyon egyértelműnek tűnőleg, így a szünet előtt. 44. Gabriel, you require 31. Na nézzük 31-re mit választ. A 7-es dupla 12, dupla 6. Nem dobja meg. De van még. Igen. Lehetősége is lesz. $100. Gabriel, we require 12. Hát, Hát, nem tudom mennyi esély kell Clemensnek, hogy fölzárkózzon, de ez most már lehet, hogy több lesz az elégnél. Így nem, még szerencséje van, még minimum egy köre még van. 94, de ő annál sokkal több már biztos Gabriel, we nincs. require 12. Hát, ez már hihetetlen. közel van. Na bedobja. Gabriel Clemens. No hát, igencsak megszenvedett vele, és a 20. nyíllal sikerült befejeznie Gabriel Clemensnek, de ezzel is 3-2-re szépített. Lengyel vezetéssel megyünk szünetre. Így bizony. Félig nem lehet bulldogni. A műsor támogatója a Dreher.
Aspinall nem jutott be a legjobb 16 közé, ugye, és hát Van Gerwen 11-4-re kapott ki Sam Whitlocktól. És persze búcsúztak még mások is kiemeltként, például James Wade, csak ugye ő kiemelt ellen. Van Gerwen pedig hát mégiscsak az első kiemeltje volt a tornának, és ugye Rob Cross és Gervin Price után gyakorlatilag top 3. Milyen szempont? Ja, nem, mert Peter Wright ott van, bocsánat. De hát akkor is a 3 olyan kieső, akik azért valószínűleg Hát igen, többet vártak. Szurkolók is, meg alapvetően úgy egyáltalán mindenki. Itt meg 3-2 a mai nap utolsó mérkőzésén. Ratajszkinál az előny. Jó nap már 16 közötti meccsek. Daryl Gurney Vincent van der Forttal játszik. Vandenberg Joe Cullennel, Peter Wright Darrentel és Danny Noppert pedig Adrian Lewis-zal, ugye ez az, és aztán és amit már tudunk, ugye, hogy Whitlock, majd Gary Andersonnal. Így van, és közben jött egy kis pontosítás, és akkor egy 180 közben Clemens-től. Volt már német-lengyel színpados találkozó, de az párosban volt a World Cup of Dartson 2013-ban. Köszönöm Bencének a kiegészítést. Akkor annyiban módosul az a kijelentés, amit Kempf úr tett, hogy egyéniben nem volt még ilyen találkozó. Közben 32-re lerakta magát Ratajski. Első nyíl nincs meg. Na, a második sem. De a harmadikkal azért körön belül megoldja. Tényleg még erre a német pártizán is elgondolkodott, tehát nem tudom, de 20 évvel ezelőtt ezt mennyire lehetett volna satszolni, vagy tippelni, hogy a World Match Play-en lesz majd ilyen párosítás. Hát igen. Százasra egy 97-es válasz. És nem jön tripla Clemens-től. 97,83-as átlagon van Clemens, egyébként 119-es első, 110, most már 116-os első 9 nyillal. Most pont az, ami a Rob Cross elleni mérkőzésen kihúzta a csávából, a kiszálló az, ami nem megy neki, 12-ből 2 találat mindösszesen. Viszont többet 180-at. Az 5. 180-at dobja. Ratajszkinak csak 1 van. Ratajszki viszont 40%-kal duplázik, 10-ből 4 sikeres kiszálló. 161 negyedik körben, így már nem lesz kiszállója. De viszont 24-re gyönyörűen leteszi magát Clemens. És biztosan rá fog dobni. Na nézzük, most jön-e a dupla. Tud-e javítani? Jut bizony javítani azon a százalékon. 4-3. De Ratajszki kezd. Szép. 137. Nem látott a tripla 19-re. Kezdés. 55. Köszönöm, többen is megmondták, én éppen keresgéltem a neten, és lemaradtam arról a körről, de 128-nál Raspberry 34-et mondott be tévesen egyébként. És a 96 hogy
Az, aki 18-5 és egy tripla 3 volt, ami ugye 18, nézd meg, 32, viszont 34-et mondott be Raspberry, és azt szerint írták be a papírra, tehát ott ők nem számolgathatnak. És akkor úgy viszont valóban 94 maradt, azt viszont oldották. No, a rejtét is megoldottuk közös erővel a nézőkkel. 83 érkezik Ratajskitól. 126-ra kell a két tripla Clemensnek. Egy sincsen. 58. Gustav, you require 120. Kérdezik, hogy van-e valami info Peter Wright szemüvegéről. Hát, nem tudom. Ahhoz biztos túl drága, hogy a kukába landoljon, de az tényleg egy döbbenetes meccs volt. Ezt nem tudom, láttad-e? Nem? Nem. Akkor, majd mindjárt mondom, hogyha a kiszálló után. 97-es, nézzük 32-re a lengyelt, az 5-3-as előnyért. A dupla 10-et egyére nem akaródzik. Bedobja. Szóval elég nagy bajban volt Peter Wright a mérkőzésen az első körben. Elég komoly válságokat élt át José de Sousa ellen. És végig szemüvegbe játszott addig, amíg problémái voltak, és egyszer csak elszállt az agyat miatta, és levette a szemüveget, és onnantól kezdve elkezdett valami egészen káprázatosan játszani. Egy érzésből. Hát úgy volt, hogy két kör alatt 400-ra rakta le magát, majd azt a 400-at, miután levette a szemüvegét, befejezte 8 nyíllal. És aztán utána elkezdett nagyon jól játszani szemüveg nélkül, úgyhogy onnantól kezdve úgy gondolták, hogy többen, hogy akkor minek volt rajta a szemüveg egyáltalán, de aztán ugye 10-8-ra tudta legyőzni a portugált komoly csatában. 128-ra megy közben Clemens. Igen, és már bedobta ugye a Ratajski is odaérhet 6. egy századra, bizony. 180! Neki a második. Na most viszont Clemens meg tulajdonképpen meg kéne ezt oldani. Még mindig jól lett. Az szép, 36 marad. A dolog. 62-re, 12, megvan a tripla, dupla 13, nem dobja meg a kiszállót Ratajski. Újra korrigálhat a százalékán kiszállóban Clemens, be is dobja elsőre. Ez tényleg, ha ez visszajön, ahogy Rob Cross ellen is ott volt a tarsolyba, akkor azért Ratajskinak van lesz esélye, nehézsége, vagy akadhatnak nehézségei. 122. Hát igen, most csak az a mutató egyébként, meg önmagában a megnyert legek száma, amiben hátrányban van Clemens, de körátlagban magasabb, tehát jobban dob. 92. Most még. $97. 97-es. Ez most egy nagyon rossz kör a némettől. Az nagyon szép, két tripla. És 180! Ő is gyűjtögeti a legnagyobb értéket. 97. Ők is rádobtak most már egy 450 fontot arra a számlára. A 9 darab 180-nal. És még hol a vége?
Az se rossz, és a 32 nem sikerül. Megvan a kerekítő bull, és nincs dupla 16, tehát még rengeteg esélye van. Legalábbis 3 biztosan. Így szép ez is. Így bizony 126. Marad. Dupla 8. Nem dobja És meg. nem találja el a kiszállót. És őnek is romlik a hatékonysága duplákon. De nincsen Clemensnél befejezés a 145-re. 40-re teszi na magát. Na, Német. dupla 8 a 6-4-ért. És bedobja, Bukott és a ezzel nem piac. egállal mennek szünetre, hanem Ratajski kétleges előnyt harcol ki magának. Félig nem lehet bulldogni. A műsor támogatója a Dreher. Thank you. The 11th leg, Gabriel to throw first. Game on. Na, jön a folytatás. 11. legnél járunk. 97-tel kezd Clemens. Megkezdheti a felzárkózást első pályáról. $93. 3 a válasz. Még egy 180. Ez a 7. 180 a Mark Clemensnek. Akik most kikapnak itt a második körben, azok 15 000 fontot vihetnek haza. Míg akit bejut a legjobb 8 közé, az már biztosan 25 000 font, és nézd meg, szórja a 180-akat Clemens. Az igen. 8-at dobja. 93. Gabriel, you require 44. Dupla 16. 12. nyíl, nem dobja be a 4 köröst. Még majd próbálkozhat. Hát igen, de megint nézd meg, figyelj, megint tesz egy olyat oda Ratajski, hogy olyan nyugodtan azért ne állhasson oda a kiszállóhoz. Na most bedobja a dupla 4-et. Gabriel Clemens, 12th leg, Christoph to throw first. Ezt az egy-kétleges különbséget tudja egyelőre tartani Ratajski. Ez kérdés, hogy meddig tart ki ám ez a vagy 100. ez a fajta erő, amivel Igen. most a break előny, ez az egy break előnyt, ezt majd Hát azt rögtön a meccs elején megszerezte, és azóta csak felváltva nyerik a 57. legeket. Hát onnantól már mindenki hozogatja a saját kezdéseit. 125. 125-tel. A 125 a válasz. ...98,4-es átlagon még mindig Clemens, nagyon szép játék. 137. Mindkettőjüktől közel 100-as átlagon vannak mind a ketten. Christoph, you require 139. Jön a tripla lent. $87. 52 marad. Christoph, you require Szép volt ugyan, de a kérdés, hogy lesz-e esélye kiszállra dobni, megvan a 20-as.
És bedobja Ratajski. 14. nyíllal fejezi be ezt a leget. Clemensnek egyre inkább égető szüksége lenne egy hátsó pályáról behúzott legre. Az most már neki kevés, hogyha folyamatosan hozza a sajátját. Sőt, lehet, hogy ne veszítsem. Az alap. Innentől már nem nagyon szabad veszítenie. 7-5-ös hátrányban. Nagyon szép. 140. $60. 60 csak Ratajskinál. Ah, 43. Nincs kiszálló, így azért még esélyt ad Ratajskinak, bizonyám. $137. Pici előny, de most már Clemensnek nagyot kell dobnia. Ott van egy tripla. Az meg mellé megy. 143-ra marad. Ratajski most jó. Az is jó, és a 64-re 48. Azt nem dobja be, de 48 marad. Gabriel will require 143. Így nem. Óriási lehetőség Ratajski előtt, hogy még jobban bebiztosítsa lehetőséget. A győzelemre. Na, dupla 8, egy nyíl. Nem dobja be! Lehetőség marad most. Hát bizonyám, a 3 leges különbség helyett lehet megint csak egy. És Az is lesz. Gabriel Clemens. 14th leg, Christoph to throw first. Százas. Kilencet dob csak Clemens válaszként. Az átlagok teljesen együtt, szinte különbség sincsen. $134. $55. 55-öt dob Ratajski, ez nagyon kevés most, hogyha Clemens egy jó kört elkap, ez egy sima triplája, most neki sincs még, de van egy tripla 19-szel. Most be tud kerülni hátsó pályán Ratajski elé. De azért 253-ról lehet ám kiszálló értéket, nem is rossz kiszálló értéket összeszedni, az benn van. 140-et dob, bizony, 113-ra megy le. $60. 60. Christoph, you require 113. Tripla 20. Elszalasztott lehetőség. Jó lehet. Meg is van, és a dupla 18. Bedobja egy újabb 100 pluszos kiszálló. 15th leg, Gabriel to throw first. 5 körös előről. 58. 58-as kezdés csak Clemenstől, mint tovább nyílhat az olló.
98. Na most nem jönnek a 180-ak, de azért egy 135-öt oda tud tenni Clemens. Az is tripla 20, 95. A 140. 15. leget játsszák, és mindössze az első volt, amikor nem az nyert, aki kezdett. Tehát egy break leg Ratajski javára, és azóta ezen a vonaton ülnek mind a ketten, mindenki tudja hozni a saját kezdését, ha néha nehezen is. 92 Clemenstől, 76-ja van, 209-re Ratajski. Azért egy 141 csak oda pörköl, 69-re maradjon, legyen némi nyomás Clemensen. Bírja-e a német? Dupla 18, bírja bizony, 8-7, újra az nyert, aki kezdett. Mondjuk ez így nem annyira jó Clemensnek, mert bármikor, tehát ha így mennek tovább, akkor simán kialakulhat egy 11-9-es győzelem, ami bőven elegendő Ratajskinak. Jön a tripla Ratajskinál. Meg még egy. Nem enged a nyomásból, a kezdet legjeit mindenképpen hozni akarja a lengyel. Nyilván ő is tudja. One 140. Százassal is ugye kiszálló lett volna, de 130, ez jobban tűnik. Clemens le tud-e menni? Van egy tripla 18. Még egy, 2. Nagyon fej mellett, majdnem ugyanazt dobják gyakorlatilag. Viszont Ratajskinak csak egy tripla kell, ami meg is van, és a bull. Kiáll és rákoncentrál. Pont a csontba. Erre mondják, hogy pont a csontba. Ez teljesen a közepébe dobta. Nem hibáznak. Nem hibázik egyik sem kezdésből. Hú, ennél pontosabban nem is lehetett volna megdobni azt az 50-et. Na ezért nem volt mindegy, hogy 134 vagy 130, mert ez egy triplával is teljesíthető volt. Igaz, a 134 is elég egy tripla, csak két duplát kell hozzá dobni utána. 60. Jön a tripla lent. 96. Pici előny megint Ratajskinál, de most Clemens rákapcsol. 180. Megdobja a mérkőzésen 12-et, sajátjának a 9-et. Kiszálló így, de is lejjebb ment. 59. Dob triplát Ratajski, aztán most az előnyből már hátrány van. De jól dob most. Ezt nézve megint, de hátsó pályáról nem tudja ezt megdobni egyébként, az a nagy problémája. Előről ezeket dobálgatja. 93.
Tehát hátsó pályáról most Ratajski ellen már egy 4 körös kellene. Na, meg mondjuk most a sajátból be kéne fejezni. Na, megoldja. 9-8, de most már tényleg itt tovább nem várhat. Most Tudja ezt Ratajski is, nézd meg. Oda néz. 2 tripla. 136-tal kezd. Tudja jól, hogyha dob akár egy 4 köröst előről, akkor már nem tudja csak 9 nyilassal fogni Clemens. 135-tel megy a 136 után. Ratajski sem hibázhat. És itt van a hiba. Húha. Clemens most tudja, hogy ez esély. Ezen a meccsen egy tripla kör mentes dobás. Nézd meg, és most meg elkezd egy egyessel. 77. Ez nem előny ebben a legben. És jön is a tripla levált. 96. Na, most dob egy 180, az már előny, 125, és pont kiszálló egyébként. Hát Ratajskit se kell félteni. Főleg, ha dob egy 180 és marad a 32. Megdobja, hihetetlen! Hát mondom, most 4 körös kell dobni, itt van, ki kell szállni. Megvan a 54. A tripla 20 az nincs, az nagyon nincs. 36-ra marad. De a dupla 16-ot kell dobni. Körön belül ezt beszokta dobni egyébként. Na? Nem dobja be, hibázik! Hoppá, Clemens előtt ott a lehetőség. Azt a mindenit. Fuhú! És a 36-ot nem dobta eddig rosszul, És be is most dobja. is bedobja. 9-9. Hát, ha valamikor, akkor a legjobbkor dobta a német saját maga szempontjából ezt a breakleget. Na most óriási ivászat kezdődött hátul, de természetesen csak vízből. Na, azt a kezdőjöttössel. Hát mit sem fog érni, hogyha így kezd. 82. Hát ugye a breaklegek általában akkor érnek bármit is, hogyha utána az ember hozza a sajátját. Ó, Ratajski, de jó kezd. 139. Nem jön a tripla. Clemens csak 60. Hát, ha most visszaveszi Ratajski, akkor nem fogja kiengedni a kezéből. Már pedig most Már nagyon pedig dobja. nagyon jól játszik most. De dobja! 135. Tökéletesebb, de elől van hátsó pályán. És nem tud most a saját kezdésében, egy tripla 19 jön, 2 jön, ez mondjuk kellett. Teljesen együtt így. Volt a levárás. Ratajskihoz került a kezdés. Megint ott a tripla. Gyakorlatilag. Igen. 140 ez is. 87 pontra megy le. 11 nyilas lehetősége lesz. 4 körös hátulról. Ez is 140. Hihetetlen. Hoppá, az egy tripla 3-as. 78-a van. Megdobja az 54-et egy ilyen hiba után. És azt viszont nem. A dupla 12-t nem találja el. Gyakorlatilag na, fölépítette, le is ment, ott volt a lehetőség. Igen, fölépített magának egy olyan leget, amivel azonnal visszavehette volna. Jó. És dupla 14, bedobja Clemens, 10-9-re ő vezet.
20th leg, Christoph the front A first. betyárját. Megcsinálta magának a 4 körös lehetőséget Ratajski, de nem sikerül így 5 körrel. 5 körössel Clemens elviszi ezt a leget, és már ő vezet. 100. Életben marad-e? Vagy lesz, már mondjuk Ratajski, vagy lesz a felső ágon is? Nem kiemelt? 60. Hát akkor, igen. Előfordulhat. Benne van, most már benne van. Dobott jól Clemens. Nem ám bizony. 96. 96, de még mindig ott van, hogy képes bármikor kihúzni magából egy komolyabb értéket. Most viszont, mint hogyha meg akadt volna a tű. Két gyengébb kör a megszokottnál. Ratajski viszont dobja. Dobja másodszor is. 177. 177, gyönyörű. 97. Ezzel az egyenlítés, és akkor ugye itt is elmegyünk majd a ráadásba. Hiszen 2 legkülönbséggel kell nyerni, tehát 11-10 nem lehet. Így van. $58. 70-re megy le Ratajski. Clemensnek még így nincs esélye 170-re letenni magát. Ja, 20-as, bocsánat, mert 32 nagy kedvence, és be is dobja. Most jön. 10-10. With a score at 10-all, the match must now be won by 2 clear legs. Should we reach 13 legs all, the 27th leg will be sudden death. 21st leg, Gabriel to throw first. Game Itt még on. akár elment ugye 6 leg is. Sőt, 7. Ugye? Jól számolom? 10. Igen, 27. lehet a befejezőleg, igen, még hetet Még játszhatnak hetet szünet nélkül. ...134-re csak 60 a válasz. Egy tripla jött lent. Megint nem jön tripla. Na most negyedik nyilla, vagy 5. nyilla jött már 95. Ratajskinak. $85. 85 Clemensnek. Jön a 2 tripla. 40. Kevés. Ahhoz, igen, 180 az segített volna. Vagy Clemens segít azzal, hogy nem dob triplát, és nagyon magasan hagyja magát, miközben Ratajski meg 206-ról lekerekíthet. Neki is kéne triplát dobni ahhoz, de nem. Csak 60-at dob, 146 marad. Nem tudja befejezni. 40 marad, viszont 87-et dobott, nagyon szép a végén a tripla 16. 146. Megvan Jó a tripla. Nem találja el az 54-et. Hú, de mérges, te jó ég. 26-ot hagy magának. Dupla 13. Hát azt nem már adja, úgy dupla érzi, hogy 20. mindegy. Pedig nem biztos. Nem, nézd oda. Nem biztos, hogy mindegy. Nem biztos, hogy mindegy. Clemens elrontja megint. Visszatér erre a pályára, hogy elrontja a kiszállót. Fölküzdött meg 38%-os kiszállózásra egyébként. Ez nagyon közel van.
Bedobja Ratajski, és most ő vezet. És ő kezd. 27 ő legs. kezd. Christoph to throw first. Tudja a lengyel, hogy mennyire fontos volt ez, mert nagyon nehéz breaklegeket szerezni ezen a meccsen. És most akár nyerhet is. És jól is kezd. Iszonyú koncentrált. Az Azt egyes? nem látom. 121. Igen, 121. Egy kihagyott kiszálló Clemenstől, és már is oda lehet a mérkőzés. Itt a végjátékban minden egyes nyílnak óriási szerepe van. És benn van, a triplában. Nagyon szép. 125. 125. Ezek azért segítenek. Nézzük Clemenst. És 10-9-ről lehet, hogy 3 leget nyerni fog Ratajski. Csak 100 dob Clemens értékben, úgyhogy Ratajskinál ott az előny. Ó, de jól dob most a lengyel. Kapta a fonalat. Az is benne. van. Bedobja a harmadikat? 140, 140. 115-re megy le. Megint 4 körös lehet. Az is szép. 34. Ez is 4 körös lehet, a 170-ről kiszáll. De vajon hagyja el Ratajski? Na az 58 marad, 18 dupla 20. De jó, hogy azt se tudod mennyit. Hát ez kész. Tudta, hogy oda kell dobni, de hogy mi marad. És nem dobja ki. Jó, mondjuk 170 az nagy bravúr. Hát de Tegyük hozzá, nagy bravúr egyszer le. megcsinálta. Meg, hát igen. Most és már most nem. most nem fogja. 58. Hát, és ráadásul 100 fölött marad dupla 20, 3 Na 40-re 3. Igen. Az fölötte. Az meg benne, a második megvan neki. Fú, de nagyon nagy küzdés meccs volt. Kicsit nehézzé tette ezt magának itt a végén, de ezt a meccset is behúzza egyel is. És éppen, hogy 100 alatt marad. Igen. Nagyon-nagyon örül ennek a győzelemnek, és megy tovább, és játszik majd Smith-szel. Az eldőlt, hogy fel a felső ágon kiemeltek, játsszák majd a negyeddöntőket, alul pedig majd következő fokban folytatódik a játék.